Szép gazdag ország a mi hazánk. Van itt folyó és földje jó. Megél itt a muflon, a rétisas és az óriás pöfeteg. Továbbá itt vagyunk mi is, a magyarok. De meddig marad így? A szocializmusról sok rosszat lehet mondani, és az egyik az, hogy roppant kosszal járt. Füsttel, korommal, olajfoltokkal, szeméthegyekkel. Pazarlás, eladhatatlan áruk, fölösleges gyárak. A szocialista ipar lebontása fájt a dolgozóknak, de nagyon jót tett a környezetnek, vagyis a dolgozó négy gyerekeinek. A kohók és bányák helyett tisztább, szárazabb gazdaság épült azóta, de az ország tisztaságát és egészségét új erők fenyegetik. A szocializmus elmúlt, megteltek a boltok színes szagos áruval. Egyre több lett ezért a színes szagos szemét. Egyre többet autózunk, világítunk, szórakozunk. Kevesebb vasat gyártunk, de többet veszünk és dobunk ki. Ennek nem lesz jó vége. Előbb eltűnik a muflon, a rétisas, a pöfetek. Aztán végül mi? A magyarok. Az ember nem attól ember, hogy képes igába hajtani a természetet, hanem hogy képes harmóniában együtt élni vele. És igazi gondolkodó lény is csak akkor lehet, ha megérti, hogy nem lesz kenyere, ha az igavonó elpusztul. A környezetben okozott károkat jóvá kell tenni, ezzel tartozunk gyerekeinknek. Lehet fát vágni, de fizetni kell érte, hogy a kivágott helyett újat ültethessünk. A bölcs régi görögök e speciál nem tudták. Akkor még nem úgy nézett ki Görögország, mint egy pattintott kőbalta. Dús erdők borították faltól falig. De az ókori görögök kivágták az utolsó fát is, hogy hajót építsenek belőle. Aztán fa sem maradt, és a földet is elmosta a víz. Ez 3000 éve történt, és Görögország azóta úgy maradt. A hajók meg nincsenek már sehol. Nekünk szerencsénk volt. Még lehetünk náluk okosabbak.